2026 van. Ezeket a bőrápolási hibákat teljesen ciki elkövetni. 1. A szérumnak a cseppentőjét hozzáérinted az arcodhoz. A helyes módszer az, hogy a kézfejedre cseppented a szérumot, és az ujjbegyeddel szépen eldolgozod az arcodon. 2. Túl agresszív lemosókat használsz. Minél erősebb, annál jobb. A túlságosan erős arctonikok és lemosók felboríthatják az arcodnak a pH-ját, amik csak még több pattanást okoznak. A megoldás a Himalája által kifejlesztett, kimondottan pattanásos bőrre való arclemosója. Gyengéden tisztít, anélkül, hogy szárítana. 3. Nem hidratálsz eléggé, mert félsz, hogy zsíros lesz a bőröd, pedig ez egy hatalmas nagy tévhit, ugyanis a száraz bőr még több fagyűt termel, tehát ha kihagyod a hidratálást, azáltal csak még zsírosabb lesz a bőröd. A megoldás a Himalájának a szuper széruma. Könnyed, gyorsan felszívódik, kombinált, valami zsíros bőrnek is megadja a kellő hidratálást. 3 hiba, 3 egyszerű megoldás. Nem kell túl bonyolítani. Küld el ezt egy barátnődnek, hogy tudja, ő is mi a megoldás.